vonulnak a négy kerekűek. Egyészi, Mester után Clayton érkezik a Metási Suárezével, és már itt vagyunk, itt van velük Discordi kerül, legyen Norbi Attila, és mindenki a négy kerekesekből. A Suárezről azt értjük, Mókuska is megérkezett, a Suárezről egy 3000-es koros supramotor van, és hát azt gondolom, hogy ő a legszélesebb erre a pályára az első alkalmatban, azon a pici híven azt a majd 5 literes alapult azt mondani, maximál maradnak lökösök. A finálétól ígértük. Meg fogjuk most mutatni kétszer is. Megkészültek, telefonok a kezekben, mindenki itt van!